Szerelje fel könnyedén ablaktörlő lapátját. Emelje fel az ablaktörlő lapát karját. Amennyiben ez nem lehetséges, olvassa el a jármű használati kézikönyvét. Távolítsa el az elhasznált ablaktörlő lapátot. Csatlakoztassa az új ablaktörlő lapátot. Győződjön meg róla, hogy a lapát megfelelően van rögzítve. Fektesse a kart és az ablaktörlő lapátot a szélvédőre. Tesztelje az új ablaktörlő lapát helyes működését. A Valeo az ablaktörlő lapátok évenkénti cseréjét javasolja. Vegye le a címkét a kopás jelzőről. Ha sárgára vált, cserélje ki az ablaktörlő lapátokat. Ha lehetséges, a csomagolást a megfelelő szemétgyűjtőbe helyezze újrahasznosítás céljából. Váltson Valeo Silencióra. Minden típusú ablaktörlő lapát felváltható a Valeo Silenció termékcsaláddal.